Ez egy nagyon érdekes kapcsolat, mondhatnám, hogy szokatlan talán. Az ügy fontossága az abszolút nem is kérdés, természetesen, de azért, hogy egy egyesület és annak is a labdarúgó nem éreztétek ezt egy kicsit szokatlan, hogy mondjam, tematikának, szokatlan témakörnek, hogy ebben nem, abszolút nem. meg? Volt már a múltban, hogy más alapítvány, esetleg egyénileg is szoktunk támogatni rászorulókat, és Nincsen, az a pályán van legfeljebb. Igen. Tehát itt a támogató segítségüknek örülünk. Egyébként ez az egész szezonon átívelő kampány lesz, tehát most például a legutóbb tőlük, illetve én tényleg nem gondoltam volna, hogy ezzel a átigazolási stoppal is ilyen. 2 hetünk ehhez a bírósági tárgyalásig, és akkor utána körülbelül egy hónap, mire ebből esetleg bármilyen... Igen, pont tegnap kaptunk egy... De minden esetre ez egy fontos dolog, hogy akkor még a jogorvoslat hátra van, és elképzelhető, hogy változik ez az ítélet. Látva a Riót itthonról, minden okot meg lenne, hogy duplán szomorkodjál. Nem csak azért, mert nem volt ott az egysége gyakorlatilag a családotoknak, nyugodtan fogalmazhatok így természetesen, de az... Akkor folytatjuk tovább. Tanulunk a történtekből, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz. Kérdés, igen, hogy vajon mit lehet tanulni egy ilyen mondjuk az, hogy a külvilág felől érkeztek azért megoldási képletek, azt ugye ezt hallottuk már, hogy volt ilyen, majd mindjárt kitérünk erre is. Tehát tényleg van olyan, hogy ti saját magatok csináltok egy tabulárázat, hogy igen, kérem, most nem jó, valamit nem jól csináltunk? Én azt nem mondom, hogy nem jól. Igen, ezt én abszolút megértem, hogy vannak olyan emóciók sokszor, amelyek felérnek a fizikai többlettel is, vagy akár többet is jelenthetnek. A Dobári Bence ügye nyilván nem zárult még le, és ugye ezzel is hallottunk ezzel kapcsolatban pro és kontra érveket, és hogy és mint, és most akkor tényleg ő van, Attila, mint korábbi 4-es olimpiai bajnok, látja azért a sportágat, bár nem feltétlenül edzői szemmel tevékenykedik benne. Ez mennyire hasít be bőr alá mondjuk egy ilyen kritika? Hát hogy itt nevezzük akkor a továbbiakban is a Kammarer-féle 4-esnek, azért van egy rutinja, egyfajta nemzetközi tapasztalata, eredménylistája, amit most ugye nem tudott felhasználni a Riói olimpián, ez a 4-es ezen az olimpián gyakorlatilag hát messze a vállalkozások alatt szerepelt. Mert ugye ha ezt mondod, hogy oké, jobbak voltak, menjenek, akkor azt gondolom az ember, hogy oké, egy náluk jobb egység is kell, hogy tudja ezt hozni. Elfogytak az olimpiára? Lehet, hogy elfogytak, vagy pedig az volt, hogy nagyobb volt a lelkesedés arra, tehát jobban vágytak arra, hogy kikerüljenek egy olimpiára, jobban meg kellett küzdeni azért, hogy ők olimpián indulók lehessenek, mint amikor már ott voltak. De egy olimpiának én sajnos még soha nem voltam, mondhattuk a felkészülésüket, ez minden csak kitaláció. Tehát én nem is beszéltem velük, sem az edzőjükkel, tehát nem tudunk semmit róluk, csak azt, amit a tévé Jó, hát akkor egy picit lekintsük előrébb. Kammarer Zoli nekem azt mondta, hogy tegnap Zsuzsikám, irány Tokió. Evezni kell. Ő erre született. Tehát ő marad? Szerintem mint a legrutinosabb tagja? Szerintem mindenki marad. Akkor mindenki marad. Ha ő marad, akkor mindenki marad, vagy a többiek is amúgy is hasonlóan éreznek? Én egy Torlába és vigye minél messzebbre a ti egységeteket, mert ez csak a magyar kajakkenú, hogy mondjam, hasznát szolgálhatja minden szempontból. Köszönöm szépen, hogy eljöttél. Köszönjük szépen.